Ciao srácok, a hétvégén egy számomra új helyen, az Airsoftware bázis nevű helyen játszottam. Ez egy elég kis létszámú játék volt, de én nagyon élveztem. Fölmegyek. Jó? Kicsit eltér a többi videómtól, hiszen személy szerint a milsim jellegű játékoknak vagyok a híve, de ettől függetlenül szerintem jó kis kikapcs volt. Az első körben egy barátommal voltam együtt, akit élete első játékára hoztam el. Mi voltunk így ketten, 3 fő ellen. Ez az első kör egy sima TDM volt, mindenki 8 élettel kezdett, ha az elfogyott, akkor pedig végkiálló. Nyilván értelemszerűen az a csapat nyert, akinek maradt ember a játék végén. Hát igen, célszerű BB-t tenni a tárba a játék elején. Hol van Arni? Teker! Kösz Arni! Dobd el! Dobd! Meghaltál? Dobd el! Dobd el! A pályaszabályzata szerint a visszálló ellenfelet csak az első fedezékig kellett elengedni, utána már támadható volt. Dobd el! Én vagyok. Kipucoltam őket. Ebben a körben 2 flakont és egy bóját kellett bevinni a visszállóra különböző helyekről. A bóját csak azután lehetett bevinni,
miután a csapathoz tartozó 2 flakon már valaki bevitte. Az a csapat nyert, akinek mind a 3 dolog a visszaállóján volt, vagy ha az ellenfél élete elfogyott, hiszen mindenkinek 5 élete volt. Több percig is kerestük már az utolsó bolyát, de nem találtuk sehol. Végül az ellenfélnek elfogyott az összes élete, így hát mi nyertük ezt a kört is. Ha tetszett, akkor ne felejts el nyomni egy like gombot és iratkozz fel, hogy ne maradj le a jövőben készülő videóimról se. Köszi, ciao.